gyors és egyszerű recept, és akkor azzal kezdjük, hogy 20 deka nutellát kimérünk egy edénybe. Sejmes, fényes lesz majd, mint hogyha csoki lenne, de ugye sokkal sűrűbb. Két teáskanál mézes kalács fűszerkeveréket hozzáadunk a nutellához. Ezt jól elkeverjük. A mézes kalácsot a nutellával, behúzzuk a tűzfejről, és hozzáöntjük a habtejszínt. 4 deci habtejszínt öntünk hozzá, és szépen elkeverjük. Fogja tartósítani majd a likőrünket. Hát megadja hozzá az alkohol. És akkor, miután kész vagyunk, üvegekbe töltjük. Egy adagból 7 deci jön ki, és akkor ezt tetszésszerűen tudjuk növelni, attól függően, hogy mi hány adagot szeretnénk csinálni. Miután kitöltöttük az üvegbe, hagyjuk kihűlni, és hűtőben 2 hétig tudjuk majd tárolni, de úgyis akkor